srácok, egy olyan videóban, amúgy jöttetek ám trédelni, szóval trédeljetek velem. Az a nevem, hogy Bannat Nulla. Szóval, bocsánat, hogy már láttátok. Szóval, ez a 2. Jó. Jaj, már nem kellett volna befordulni a Mi jött le? Vaj, nem elmiszteltem az admin Lucky blokkot. Kérlek, kapj. Na, és nem kapja meg. Azért. Azért, mit érje? Nem már. Anya. Ezt kéne megcsinálni. Lecsó Spider-et. Elfogyott. Figyelj meg. Őt meghívom. Hogy benne legyen a videómba. El fogja fogadni. Csak nem vesz észre, hogy küldtem a invite-ot. Jaj, de jó. Megnézem, hogy élőzik-e PGT-den. De szerintem nem. Mással is fogok játszani. Na, jól vagyok. Mással is fogunk játszani. Tudjátok, srácok. Mással, nem csak ezzel a ször. Igen, tudjuk. Szóval... meg kéne nézni, hogy live van el. PGT Dani. PGT Dani. Igen, PGT Dani. PGT Dani. Biztos, hogy ez PGT Dani. Aha. Nem is live-on. Akarsz a visit? Nem, akkor ez egy más. Jaj. De... Nem live volt. Ja. Takolak fogom már lejönni. Fogad már el, te kislány. Elfogadta! Ö... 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 Ö...
Öm. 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 Oké. Oké. Ö, nem láttatok semmit. Amúgy sziasztok, srácok, ennyi volt a videó, goodbye.